minister za zdravje Republike Slovenije dr. Janez Poklukar, minister za zunanje zadeve in trgovino Madžarske gospod Peter Szijjártó in gospod predsednik vlade Janez Janša. Zaradi nadaljnjih obveznosti, ki jih imajo danes predstavniki, na novinarska vprašanja žal ne bodo odgovarjali. Sedaj pa vabim, da besedo prevzame direktor nacionalnega... A média tisztelt képviselői, tisztelettel üdvözöljük Önöket a Magyarországról érkezett oltóanyag ünnepélyes átadásán, amelyen 4 felszólaló fog beszélni. Elsőként az Országos Népegészségügyi Intézet igazgatója Milan Krék úr, utána Janez Poklukar úr, aki a Szlovén Köztársaság egészségügyi minisztere, ezt követően Szijjártó Péter úr, Magyarország külgazdasági és külkereskedelmi minisztere, és Janez Janša úr, a Szlovén Köztársaság miniszterelnöke. A további kötelezettségeik miatt a sajtó kérdéseire, illetve a sajtóképviselő kérdéseire sajnos a résztvevők nem tudnak válaszolni. Sedaj pa k besedi vabim. Želim vam vsem en lep dan. Za nas je danes zelo lep dan, ker smo dobili zelo lepo darilo. Najprej bi rad pozdravil našega predsednika vlade Janeza Janšo, pozdravil bi tudi zunanjega ministra Madžarske, našega ministra za zdravje, veleposlanike in vse vas in ostale, ki ste tu prisotni. Današnji dan je pravzaprav dan solidarnosti. Jó napot kívánok! Nagyon szép nap van előttünk, valóban szép ez a mai nap, és először is szeretettel köszönteném Janez Janša miniszterelnök urat, a Szlovén Köztársaság miniszterelnök urát, Szijjártó Péter külkereskedelmi miniszter urat, és minden résztvevőt, nagykövet urakat, magasrangú vendégeinket. A mai nap a szolidaritásnak a napja. Ko smo vstopili v Evropsko unijo, smo vstopili tudi zato, ker smo si želeli solidarnosti med državami. In cepivo smo nabavljali solidarno. Solidarno ga tudi delimo. Ampak še več, solidarno si med seboj tudi pomagamo. Tiste države, ki imajo v tem trenutku več cepiva, pomagajo tistim državam, ki ga imajo manj. In mi smo danes deležni te solidarnosti. Ampak ta solidarnost ne samo na državnem nivoju, mora biti tudi med nami velika solidarnost. Pomagajmo se med sabo, pokličemo vse tiste, ki še niso cepljeni, pokličemo vse tiste predvsem, ki so starejši in niso še cepljeni. Pristopite k cepljenju, cepite se, ker je to prihodnost Slovenije, prihodnost nas vseh, prihodnost gospodarstva in prihodnost tudi Evrope. Za konec bi se zahvalil predvsem našim prijateljem, sosedom, Madžarom, da so nam posodili 300 000 doz cepiva. To pomeni, da imamo sedaj prav gotovo do konca junija precepljeno tolikšno število populacije, da bomo bili bistveno bolje zaščiteni pred virusom, kot smo bili do zdaj. Hvala vam, kolegi iz Madžarske, in hvala tudi vsem vam. Amikor az Európai Unióba beléptünk, akkor a szolidaritás jegyében léptünk be az Európai Unióba. Ez a szolidaritás az országok közötti szolidaritásra vonatkozott, arra is, hogy az oltóanyagokat is egymással szolidárisan fogjuk beszerezni, egymással megosztani, segítünk egymáson, segítünk azokon az országokon, illetve azok az országok, amelyeknek több az oltóanyaga, segít azokon az országokon, akiknek kevesebb az oltóanyaga. Mi most a mai napon pontosan ennek a szolidaritásnak a jegyében találkoztunk, és ezt a szomszédos ország szolidaritását élvezzük.
A szolidaritás nem csak országos szinten, nemzeti szinten, hanem közöttünk is jelen van. Segítünk egymásnak, és ezúttal is, akik még nem oltakoztak, jöjjenek el oltakozni, az idősebbek is, a gyengébb csoportokba tartozók is jöjjenek el oltakozni, hiszen ez Szlovénia jövőjét jelenti, mindenki jövőjét, a gazdaság jövőjét, Európa jövőjét. A baráti Magyarországnak ezúttal szeretnénk köszönetet mondani azért, hogy 300 000 oltóanyagot részünkre biztosít, és ennek segítségével lehetővé tesszük azt is, illetve lehetővé tették számunkra azt, hogy június végéig az átoltottság a tervezetnek megfelelően alakuljon. Magyarországi kollégáink, nagyon szépen köszönjük a segítségeteket. Hvala lepa, gospod direktor. Sedaj pa k besedi vabim ministra za zdravje, gospoda Janeza Poklukarja. Most pedig az egészségügyi miniszter urat, Janez Poklukar urat szeretném a szónoki elvényhez szólítani. Spoštovani predsednik vlade, spoštovani minister Madžarske, direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje, vsi prisotni. Zahvaljujem se državi Madžarski za prejem 300 000 odmerkov cepiva AstraZeneca. Cepivo bomo vrnili, ko ga bomo imeli dovolj, predvidoma jeseni oziroma konec leta. Tisztelt miniszterelnök úr, tisztelt külügyminiszter úr, az Országos Népegészségügyi Intézet tisztelt igazgatóra, tisztelt jelenlevők. Szeretnék köszönetet mondani Magyarországnak a 300 000 AstraZeneca oltóanyagért, amelyet amikor lehetőségünk lesz rá, várhatóan ősszel vagy az év végéig szeretnénk is visszaadni. V tem ključnem trenutku je vsak odmerek cepiva dragocen. Z današnjim prejemom cepiva bomo pomembno opremili logistiko izvajanja cepljenja na terenu. Minden adag oltóanyag kulcsfontosságú számunkra, és minden adag nagyon értékes. Ezeknek az oltóanyagok, a ma átvett oltóanyagok segítségével biztosítjuk, hogy logisztikailag is kivitelező lehessen az oltakozási terv Szlovéniában. Kot je že omenil direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje, se je solidarnost v času epidemije izkazala kot glavno orožje v boju proti virusu. És ahogy az Országos Népegészségügyi Intézet igazgatóra elmondta, a szolidaritás a járvány idején az egyik fő eszközünként jelentkezett, tehát fő eszközünk volt ahhoz, hogy legyőzzük ezt a járványt. Meddržavna pomoč in solidarnost je neprecenljiva in na temu moramo graditi skupen boj proti koronavirusu. Az országok közötti segítség és a szolidaritás az országok között felbecsülhetetlen értékű. Erre kell építenünk a járvány elleni harcban. Nihče, kot smo že večkrat povedali, tega virusa ne more premagati sam, ne ena država, ampak vsi skupaj. Tako da cela Európa, cel svet se bori ta trenutek proti virusu. És senki sem tudja legyőzni ezt a vírust egyedül, csak együtt, közösen tudunk harcba bocsátkozni ez ellen a járvány ellen, együtt Európa és együtt az egész világ. Zato v mojem imenu še enkrat iskrena zahvala za današnji prejem cepiva. És ezért a magam nevében szeretnék őszinte köszönetet mondani a ma átvett oltóanyagokért. Najlepša hvala, gospod minister. Sedaj pa v nadaljevanju vabim gospoda ministra za zunanje zadeve in trgovino Madžarske, Petra Szijjártója, da prevzame besedo. Most pedig Szijjártó Péter urat, Magyarország külgazdaság és külügyminiszterét szeretném a szónoki emelvényhez szólítani. Tisztelt miniszterelnök úr, tisztelt miniszter úr, kedves főigazgató úr, tisztelt hölgyeim és uraim! Spoštovani gospod predsednik vlade, spoštovani gospod minister, spoštovani gospod direktor, lepo vas pozdravljam in lepo pozdravljam tudi vse navzoče. Másfél éve egy világrengető kihívással állunk szembe, egy olyan kihívással, amely még gazdag és erős országok egészségügyi rendszereit is rendkívüli kihívások elé állították. Leto pa pol se že soočamo z izzivi take moči, take obsežnosti, da v bistvu taki izzivi že načenjajo gospodarstvo in moč tudi zelo bogatih držav.
Egy széleskörű konszenzus azonban létrejött, amely arról szól, hogy a megoldást a járványra csak a vakcina jelenti. Imamo pa široki konsens o tem, da rešitev za pandemijo je cepivo. Sajnos azonban az európai vakcina beszerzést Brüsszel elrontotta. Žal pa nabavo cepiv v Evropi je Bruselj pokvaril. Ez nem csak egy politikai vélemény, hanem ez egy számokkal alátámasztott igazság. To ni samo politično mnenje, temveč resnica, ki je podkrepljena s številkami. Érdemes megnézni, hogy az amerikaiak, a britek és az izraeliek mennyivel gyorsabban és mennyivel többet tudtak oltani, mint az Európai Unió. In se splača pogledati, da ZDA, Velika Britanija, Izraelci, koliko so bili hitrejši in koliko več ljudi uspeli precepiti v tem času, kot recimo Evropa. És a mennyiségi problémák mellett az elosztási mechanizmus korrektsége kapcsán is számos kétség merült fel. In tudi poleg vprašanj glede količin, tudi mehanizem razdeljevanja cepiv porajalo število vprašanj. Magyarország azonban sikeresen kezelte a világjárványt. Madžarska je bila uspešna v boju proti pandemiji. Oltásban európai lovasai vagyunk. In kar se tiče precepljenosti in cepljenja, smo na čelu Evrope. És ez azért van, mert mi a vakcinát nem ideológiai és nem is geopolitikai kérdésnek tekintjük. In to je tako zato, ker cepivo za nas ni ideološko vprašanje in ni geopolitično vprašanje. Mi a vakcinát annak tekintjük, ami emberéletek megmentésének eszköze. Za cepivo gledamo tako, kot je to cepivo. Nekaj, kar pomaga pri reševanju človeških življenj. Ugyanakkor a világjárvány még inkább világossá tette, hogy a szomszédokkal való egymásra utaltság és a kölcsönös függés milyen komoly jelentőséggel bír. Hkrati pa je pandemija nam dala jasno vedeti, kako pomembno je, kako smo odvisni od drugega, kako smo odvisni od sosedov in kako je pomembno, da pomagamo drug drugemu. Minél sikeresebben védekeznek a szomszédaink, mi is annál nagyobb biztonságban vagyunk. Če so naši sosedi uspešni pri boju proti pandemiji, potem smo tudi mi uspešni. Ezért is érdekünk, hogy a szomszédaink is gyorsan tudjanak oltani. In zato je v našem interesu, da tudi naši sosedi lahko čim hitreje precepijo svoje ljudi. Minél gyorsabban oltanak a szomszédok, annál előbb tudunk közlekedni a két ország között, és annál kisebb a veszélye, hogy megfertőzzük egymást. In čim hitreje se cepijo naši sosedi, toliko hitreje lahko poteka promet čez mejo, lahko potujemo in toliko manjša možnost je, da nalezimo drug drugega. Ezért segítünk most a szlovén barátainknak is. Zato tudi pomagamo našim slovenskim prijateljem zdaj. Szlovén barátainknak, akiken nem segítettek a lassabb és kisebb mennyiségű szállítások. Pomagamo našim slovenskim prijateljem, ki jim ni bila v pomoč, da je bila dobava počasna in da so dobili manjše količine. És valahogy a közép-európai országok is az elosztási mechanizmus során mindig valahogy hátra sorolódtak. In tudi države v srednji Evropi nekako so prišli na seznamu bolj proti koncu pri distribuciji cepiv. Ezért a mai napon 300 000 AstraZeneca típusú vakcinát adunk kölcsön Szlovéniának, annak érdekében, hogy fel tudják gyorsítani az oltási kampányt. In z današnjim dnevom posodimo Sloveniji 300 odmerkov AstraZeneca z namenom, da bo tudi v Sloveniji cepljenje potekalo čim hitreje. És azért tudjuk megoldani ezt a kölcsönadást, mert Magyarországon van elegendő mennyiségű oltóanyag ahhoz, hogy mindenkit be tudunk oltani, aki regisztrált. In zato lahko posodimo Sloveniji toliko odmerkov cepiva, ker je na Madžarskem dovolj cepiva, da lahko cepimo prav vse, ki so se registrirali, ki so se prijavili na cepljenje. Szeretnék sok sikert kívánni a miniszterelnök úrnak és a miniszter úrnak is az oltási kampány felgyorsításához. Veliko uspehov želim gospodu predsedniku vlade in gospodu ministru za pospeševanje cepljenja prebivalstva. Jó egészséget kívánok Szlovénia valamennyi polgárának. Želim dobro zdravje vsem prebivalcem Slovenije.
és arra biztatom a beoltottakat, hogy a kétoldalú megállapodásunk adta lehetőséggel élve jöjjenek, látogassanak Magyarországra. In hkrati spodbujam tudi vse, ki ste bili cepljeni, da zahvaljujoč bilateralnemu dogovoru med dvema državama o vzajemnem priznavanju cepljenih izkaznic za cepljenje, da obiščite našo državo, obiščite Madžarsko. Köszönöm szépen. Hvala lepa. Najlepša hvala za vaše besede, gospod minister. Sedaj pa k besedi vabim gospoda predsednika Vlade Republike Slovenije, Janeza Janšo. Köszönöm szépen miniszter úrnak a szavait, most pedig Janez Janša miniszterelnök urat kérném szépen, hogy szóljon. Spoštovani gospod minister, dragi Peter, izjemno veseli smo, da te lahko danes gostimo tukaj v Sloveniji. Tisztelt miniszter úr, kedves Péter, nagyon örülünk annak, hogy ma vendégül láthatjuk itt Szlovéniában. Danes je za Slovenijo dvakrat poseben dan. A mai nap Szlovénia számára különösen fontos nap. Pred natančno 30 leti je prisegla prva generacija slovenske vojske, zato tudi nosim ta spominski znak v spomin na tisti pomemben dan. Pontosan 30 évvel ezelőtt esküdött fel a szlovén hadsereg, és ennek a 30 évvel ezelőtti eseménynek az emlékére hordom ezt a jelvényt magamon, ami emlékeztetője ennek a szép eseménynek. Takrat je bilo pred nami še vse odprto, razglasitev samostojne države, pričakovana agresija in predvsem bili smo sami. Abban az időben előttünk volt még Szlovénia függetlenségének kikiáltása, előttünk volt még az agresszió is, ami bekövetkezett, és ami különösen fontos, hogy abban az időben mi egyedül voltunk. Danes Slovenija ni več sama in tudi obdana je s 4 prijateljskimi državami. Ma Szlovénia már nincs egyedül, és 4 baráti ország veszi körül. Tudi v tej preizkušnji, ki jo predstavlja epidemija oziroma pandemija, nismo bili, nismo sami. És ebben a helyzetben, amit a világjárvány jelent, nem vagyunk egyedül. Vaša današnja gesta, ko nam poslujete 300.000 merkov cepiva AstraZeneca, to na najbolj možen praktičen način to dokazuje. És ezt a tényt, a mai gesztusuk az, hogy 300 000 adag AstraZeneca oltóanyagot adnak Szlovénia számára kölcsön, pontosan bizonyítja ezt a tényt, hogy nem vagyunk egyedül. Madžarska je bila na to preizkušnjo, na epidemijo med tistimi državami, ki so bile na nje bistveno bolje pripravljene od evropskega povprečja in zato nam je Madžarska pomagala že na začetku prvega vala lansko pomlad. És Magyarország a járványra lényegesen jobban fel volt készülve, mint az európai átlag, és ezért már a tavasz folyamán is segítséget kaptunk az országtól. Mi smo takrat imeli prazna skladišča zaščitne opreme in se tudi za nazaj zahvaljujemo za tisto pomoč v obliki zaščitne opreme, ki ste jo podelili nekaterim slovenskim bolnišnicam. És abban az időben, tehát tavaly tavasszal üresek voltak a raktáraink, nem volt elég védőfelszerelés, nem állt elég védőfelszerelés rendelkezésre, és ezúttal is szeretném még egyszer megköszönni azt a segítséget, amelyet akkoriban a szlovén kórházaknak nyújtott Magyarország. Madžarska je bila tudi daleč nadpovprečno uspešna pri zagotavljanju cepiva in pri cepljenju prebivalstva. Magyarország átlagon felettől sikeres volt, ami az átoltottságot illeti, és ami az oltakozásnak a gyorsaságát illeti, összehasonlítva a többi országgal. Ste med najboljšimi v Evropi in v svetu in zato iskrene čestitke. Európában és világon is az élen járnak az elsők, ezért is szeretnék gratulálni. Zdaj, kot predsednik vlade države, ki v juliju prevzema tudi vodenje Sveta Evropske unije, se vam posebej zahvaljujem tudi za vašo pomoč v cepivih za druge države, predvsem državam v naši regiji, ki jim pomagate. És az Európai Unió tanácsának július 1-ével
elnökséget betöltő ország miniszterelnöként is szeretnék köszönetet mondani mindezért a segítségért, és azért a segítségért is, amit a többi országnak nyújtanak ebben a régióban. Zdaj, s temi dodatnimi dozami cepiva, ki ste nam ga posodili, bo tudi Slovenija do poletja, kot je dejal direktor Inštituta za javno zdravje, zaustavila epidemijo in na podlagi tega lahko računamo na sproščeno poletje. És ezekkel a ma kapott oltóanyag adagokkal Szlovénia biztosítani fogja tudni, hogy nyár elejéig az átoltottság megfelelő legyen Szlovéniában is, hogy visszaszorítsuk a járványt, és hogy enyhíthessünk a korlátozásokon. Zdaj, v kratkem bo Slovenija, tako kot večina drugih evropskih držav, izdala tudi evropski certifikat za prosto prehajanje meja, ki bo omogočal tistim, ki so cepljeni, ki so preboleli ali ki se bodo testirali, spet prosto gibanje po celotni Evropski uniji. Szlovénia is hamarosan kiadja azt az európai tanúsítványt, amelynek segítségével azok, akik oltakoztak, azok, akik átestek a betegségen, és azok, akik teszteltetik magukat, szabadon tudnak mozogni az európai határokon keresztül. Zdaj, sporočilo mojim sodržavljankam in sodržavljanom v tem trenutku pa še vedno je, da moramo biti v naslednjih tednih še vedno previdni, da so okužbe, da je število okužb v Sloveniji še vedno precej nad evropskim povprečjem in da do zadostne precepljenosti ukrepi, ki so v veljavi, dejansko lahko preprečijo hujše posledice. Ugyanakkor Szlovénia polgárainak az az üzenetem, hogy a következő napokban, következő hetekben legyenek még óvatosak, elővigyázatosak. Szlovénia még mindig az európai átlag felett van, ami a fertőzöttséget illeti, úgyhogy tartsuk be még az intézkedéseket, illetve a korlátozásokat, hogy utána tudjunk enyhíteni. Torej, pred nami je nekaj tednov tekme s časom in v tej tekmi bomo zmagali predvsem s pomočjo teh dodatnih odmerkov cepiva. Od danes naprej praktično ni več vrst, cepi se lahko vsak, ki to želi, vsak, ki se želi prosto gibati in vsak, ki odgovorno skrbi za svoje zdravje in za zdravje drugih. Az idővel vagyunk versenyben, és ezek a ma kapott oltóanyagok lehetővé teszik azt számunkra, hogy most már nem kell sorbálni az oltóanyagért, bárki oltalkozhat, aki akar, és aki felelősségteljesen viselkedik mások iránt is. Torej, spoštovani gospod minister, dragi Peter, še enkrat iskrena zahvala za ta vaš obisk in za to lepo darilo Sloveniji in naj živi lepo dobrososedsko prijateljstvo med Slovenijo in Madžarsko. Hvala lepa. Tisztelt miniszter úr, kedves Péter, köszönöm szépen a látogatásodat, az ajándékot Magyarország részéről, mely továbbra is hozzá fog járulni, hogy a két ország közötti eddigi jó kapcsolatok is tovább mélyüljenek. Gospod predsednik, najlepša hvala za vaše besede. Na tem mestu zaključujemo izjavo za medije. Hvala lepa. Köszönöm szépen az elmondottakat, és most lezárjuk a sajtóeseményt.